Szevasztok, Széltuló vagyok a Lootmastersztól, és ma ismételten valami újdonságot fogunk megtekinteni. A csatornán újdonságot, amúgy már egy régóta futó játékot, a Fallout Sheltert. Na most, azoknak, akik eddig kő alatt éltek, el kell mondani, hogy mi is ugyebár ez a Fallout, a Bethesda egyik fő címe, talán az Elder Scrolls mellett ez a második fő címük, a Fallout sorozat. Lényegileg miről szól, a kínaiak meg az amerikaiak kiszórtak egymásra, meg mindenfelé egy csomó atombombát, aminek Fallout lett ugyebár a vége, tehát egy ilyen posztapokaliptikus őrület, és az összes Fallout játék ebben a posztapokaliptikus őrületben zajlik. Lényegileg egy mostanra már open world játék. A csatornán lehet látni több Fallout 76 videót is, sőt a legnézettebb videóink a Fallout 76-os videók. Ez nem egy olyan játék, mint a Fallout 76, vagy a Fallout 4, New Vegas, vagy a Fallout 3. Ez egy bázis management játék. Csapjunk is mindjárt bele. Egy tipikus bázismenedzselős játékról van szó, körülbelül olyan nézetben, mint amit az XCOM bázismenedzselős részében láthattunk. Tehát lássátok. Power whatsoever, igen, tudjuk. Jó. Tehát nagy vonalakban mit is látunk itt magunk előtt. Ez a shelterünk, amit lehet igen csak mélyre leásni a föld alá, mert hogy az emberiség az atomháború utáni korszakot ilyen shelterekben úszta ki, vészelte át. Természetesen ez a shelter bővíthető, itt vannak a szobák, amiket hozzá lehet építeni, amik már állokolva vannak, és amik nincsenek. Pont ugyanaz a fazon mondom, mint az XCOM-ban volt, nagyon hasonló. Itt is minden szobának megvan a saját szerepe, például a kokáért ez raktár, depó, warehouse, stb. Ez itt az overseer, tehát minden shelternek volt egy overseer-e, tehát ilyen felügyelője, hogy úgy mondjuk. Ez a legközelebbi érdembeni fordítás. Ez egy fegyvergyártó terem. Itt a vízzel működünk, tehát az embereknek szüksége van vízre, illetve kajára, innen jön a kaja. A szobák működéséhez természetesen áram kell. Ez a három szoba az, ami az alapot látja el, tehát így jelzi, ha kész a víztermelés, a kaja termelés és az áram termelés is azon jelleggel készen van. Ez itt a lakónegyed, itt történik a csoda, tehát ha egy férfi és egy női lakót ide beküldök, akkor itt fog megtörténni az, amitől lesz a baba, magyarul dugnak egy velőrázot, illetve ez a szoba határozza meg, hogy hány lakosunk lehet, jelen pillanatban 28 lakost tudunk ellátni, elszállásolni. Ez a medbay, tehát a klinika, hogy úgy mondjam. Itt készülnek a steampackek, ezek a steampackok, ez a Healed Kit, Med Kitnek a játékbeli megfelelője, ezzel gyógyítják magukat a lakosok. Ez a Science Station, itt Red Awake készül, amire miért van szükség? Természetesen egy posztapokaliptikus világban, atomháború után, minden sugárzik, mint a Heidermennykő.
és ennek a sugárzásnak a legyőzésére vannak ezek a Rad Away cuccok, ami a Radiation Away-nek egy ilyen összevont, egyszerűsített kis elnevezése. Itt van mellette egy rádiós stúdiónk, ami most kifelé nem sugároz, mert inkább a lakosokat boldogítom a zenével. Ha ezt itt átállítom Wastelandre, akkor pedig kifelé sugároz, és igyekszik ide hívni még több lakost, amire most jelenleg semmi szükségem nincsen, mert így is majdhogy nem tele vagyok. Itt van egy ilyen kondicionáló cucc, ahol bírom fejleszteni egyenként az embereimet. Na mostan. Itt van ez az űrge, Kate Davidson, például a kokáért, aki már játszott valaha is akármelyik Fallout játékkal, az pontosan tudja, hogy mit jelent ez a special. Tehát Strength, Perception, Endurance, Charisma, Intelligence, Agility, Luck. Ez mind, ahogy majdnem minden RPG-ben a karakterisztikák, tehát a játékosnak a karakterisztikái, hogy melyik területen mennyire van kiképezve, mennyire jó valamiben. Természetesen az alapkaraktereknél minden ilyen 1-2, jó esetben 3. Szintlépéssel ezek se változnak. Ahhoz, hogy a speciál értékek változzanak, ilyen szobákra van szükség. Ó, csókollak, kiütött a tűz, jó van, majd a srácok elrendezik. Ilyen szobákra van szükség. Ezeket a szobákat most kezdtem el még csak megnyitni, hogy úgy mondjam. Tehát például ő 48 perc múlva fogja egyel megemelni a strength-jét, mert ez egy ilyen súlyzós szoba, egy ilyen teretara, szép magyarul. És itt, tehát ebben a szobában speciál az erőt lehet növelni. Ezek a zöld csikok micsodák? Ezek a zöld csikok mutatják az egységeink, tehát az embereinknek az életerejét. Természetesen tűzoltásban kicsit sérülnek, kicsit ez, kicsit az. Nem probléma, idővel visszagyógyulnak. Arra kell vigyázni, hogy ne vigyük túlzásba a sérültetéseket, mert akkor abból baj lesz. Készülnek a steampackek, ő is szintet lépett. Ez nagyjából, ami a bázist illeti. Ezen kívül természetesen van még millió egy más dolog, amint itten nagyon köszönöm, befejezik a tűzoltást. Tehát erről említettem, hogy itten a strength-et növeljük. Tehát igen, bírnák építeni Athletics Roomot, ahol az Agility-t lehet növelni, az Armory-ban az Endurance-ot lehet majd növelni, Classroom-ban az Intelligenciát, Fitness Room, nem is tudom, hogy már micsodára, Lunch, Karizmára, Game Room, a Luck-ra, és ezen kívül vannak még millió egy más épületek, amik majd idővel lesznek elérhetőek, vagyis hogy nem idővel, hanem lakos számhoz, tehát dweller számhoz vannak kötve. Nézzük csak, itt vannak a küldik, amik küldetések, amik vagy battle cap-et, tehát érdekesség, hogy az atomháború után rengeteg információ elveszett, és például okáért az emberek nem pénzzel fizetnek, hanem kupakokkal, üvegkupakokkal, mint ahogy a sörös üvegeknek is vannak kupakjai, amit ha szépek, akkor kimágnesezünk a frissider ajtóra. Ők így Nuka-Cola kupakokkal fizetnek. A Nuka-Cola az természetesen a Coca-Cola megfelelője akar lenni a játékban. Annyi, hogy megelőzzék a jogvitákat, és hogy képben is maradjanak a posztapokaliptikus
világvégés őrülettel, nukleáris holokauszttal, Nuka kólának nevezték el, így üt vele két legyet egy csapásra. Tehát ez a játék alapvető pénze, amiből van jelenleg 4190, ami olyan 3,6, nem tragikus, de nem is kevés. Illetve itt van a Nuka kóla teljes egészében, ezt most nem nézünk. Ezzel lehet fölgyorsítani dolgokat, küldetéseket gyorsabban befejezni. Szóval tudjátok, ilyen alapvető hendszerre runca dolgok. A raktár, tehát jelenleg 110 helyen van, fegyverek, öltözetek, különféle crafting materiál, és petek, hát petek azok most az összes ki van osztva. Fegyvereknél természetesen minél erősebb, annál jobb. A ruháknál mindenre megvan, hogy melyik szerepre milyen ruha, ami leginkább megfelel. Tehát van itt olyan, ami lakot növel, van, ami pizsama és karizmát növeli, katonai egyenruha, ami a strength-et növeli, és a többi, és a többi. Battle armor, strength, endurance, ilyen öltöny, ami karizmát, intelligenciát és szerencsét. Na, még egy dolog, amiről meg kell említeni, az pedig, hogy miért van zöld, kék és sárga, ahogy az RPG 99,95%-ában jelen van, mindennek van különféle szintje, tehát a zöld az alap egyszerű cucc, a kék mondjuk rá a rare, és a sárga a legendary cucc, tehát itt nem mentek annyira részletekbe az itemek szintezésében, van common, rare és legendary cucc. Ugyanez így vonatkozik a fegyverekre, ezekből csak commonon van, jelenleg raktáron. Szemeteknél, tehát a crafting materiál, nem tudom, mi hívják junknak, tehát itt is gyönyörű szépen nyomon lehet követni, hogy a zöldök az alapok, a kékekből már kevesebben van, és a legnehezebben hozzáférhetőek a sárgák, tehát ezek a legendary itemok. Itt van, hogy jelenleg van 15 steampakom és 20 radövéjem. Az emberkéim ugrálják a szinteket, mert az úgy jó. És akkor nézzük, hogy mi történt itten. Tehát ki lehet küldeni embereket küldetések végrehajtására. Ki lehet küldeni őket egyenként, és ki lehet küldeni őket csapatban, hármasával. És akkor ők különféle dolgokat hoznak ide nekünk haza, amiket mindjárt be is gyűjtünk. Hoztak pénzt, némi fegyvert, némi ezt-azt, kollekteljük be, így megnövekedett a pénzmennyiségem, és akkor talán nézzük csak ezeket a bibigánokat. El is adjuk a búbánatba, mert nagyon szarok. Rusty pistol. Lényegileg úgy csinálom, hogy technikailag mindent, ami nem éri el alapjáraton az 5-ös damage-et, azt én eladom a sunyiba. Nézzük az outfiteknél milyen helyzet. Sturdy Battle Armor 3-2-es. Az egy jó fogás volt, mondhatni. Okés. Különféle junkok, hát tojkárból már van annyi, mint a ragya. Ennyire nem lesz szükség. Eladunk így mindent, hogy 5-ig legyen. 2, 2, 4, 9, jesszuskám. Ezzel is spórolva egy kicsit a helyen. Így,
mert különben egy-kettőre tele lesz a storage space. És akkor nézzük, hogy még vannak embereim, akiknek elég satnya fegyverzete van. Ez micsoda? Lever Action Rifle, ez is 4-5. Tehát ő neki csere. Scoped Pistol csere. Hunting Rifle. És Sawed Off Shotgun. Jó, ő neki már erősebb fegyvere van. Nagyszerű. És akkor az előbbi logikát követve a fegyverek között eladunk mindent, ami nem ér el 5-öt. Nagyszerű. A ruházatok nagyjából ki vannak találva. Ha jól látom, akkor senki sincsen már alapruhában. Tökéletes. Nézzük ezt az űrgét, ez miért nem gyógyul? Én ezt nem értem. Na mindegy, természetesen vannak dolgok, amiket az ember nem érthet még mindig. Jó, és akkor talán nézzük is meg, hogy mit tudunk csinálni, milyen küldetésre tudjuk kiküldeni az embereinket. Tehát azt mondja, hogy 3 óra, 4 óra, 16 óra, 50 perc, 2 nuka kóláért. To the old nuka kóla. Journey to the center of wild police. Jó. Tehát ebből csináltuk meg az első részt. A 15 soros, és a 15 részes küldetés sorozatból. Itt lehet látni, hogy mennyiféle, de mennyiféle küldetés van. Jó, akkor talán küldjük ki a jó népet erre. Thirst for Adventure, kiválasztjuk az embereinket. Nem, van egy ötletem. Tehát folyamatos problémát okoz, hogy észben tartsam, hogy melyik emberem kicsoda. Battle Armor, és ő neki van egy olyan, hogy Sturdy Battle Armor, ami lényegesen jobb. Úgyhogy azt rá is pakoljuk. Laser Pistol 7, jó, az még úgy elmegy. Tehát ezeknek a nevét ki lehet cserélni. Tehát ez lesz a... Hogy is csináljam még ezt a három embert? Ők lesznek a Raider 1. Oké. Hol van a másik kettő? Itt vagy. Ő lesz a Raider 2. És hol a harmadik ürge? Itt is van. Adam Lee. Ő lesz a Raider 3. Tehát mivel három fős csapatokról van szó, ugyebár. Jó van, elhagycsátok, az jó lesz. Ja, jó van, most nem bírok kimenni, mert tűzeset van. Ezt a srácok majd mindjárt lerendezik. Mondom, hogy lerendezik.
Michael Webster. Mondom, lerendezik, ugye? Na, lerendezték, jó, egyszerű. Szóval, hol is tartottunk? Ott tartottunk, ugyebár, hogy kiküldjük a három raiderünket, folytatjuk a küldetést két Nuka-kóláért. Avengers Assemble. Job, Coffee Break. Temész, és temész. Így minden requirement telibe van véve. Nagyszerű, és start quest. Kitűnő. Ők tehát ideértek. Kinyílik a vault ajtaja, és futany. El is mentek ők neki belevilággá. Mint ahogy azt írták is, 50 perc, hogy odaérjenek. Igen, ilyen játékoknál ez sajnálatos módon már csak így van, hogy időt kell várakozni. Ez az egyik opciója a kiküldésnek, kiküldetéseknek. A másik verzió az pedig nem más, mint hogy fogsz egy random emberkét, akit úgy gondolsz, hogy megéri kiküldeni. Most ők itt a két... Miért vannak ők itt? Ők azért vannak itt, mert időközönként más raiderek bepróbálkoznak, hogy bejöjjenek a vaultba, és akkor ők itt a fogadóbizottság, akik elszórakoztassák a beérkező jó népet. Tuned Laser Rifle 12-14. Ő neki pedig mi van? Enhanced Minigun 19-21. Survivor Armor, ami nem rossz, Strength Agility. Tehát megtehetném, hogy őt fogom egyszerűen és kihúzom ide a búbánatba, hogy menjen és maga vadászon, keressen ezt, azt, amazt, de egyelőre nem fogjuk, mert nagyon jó helyen van itt, ahol van. Meg kell őrizni ezt a vaultot. Jó, tehát akkor nagy vonalakban ennyi. Mivel két Nuka-kóláért megyünk, és az odaérkezés csak egy Nuka-kólába került, tehát ezért ezt most megcsináljuk, hogy megmutassam a játéknak ezt az aspektusát is. Explore the old Nuka-Cola plant. Tehát, ha játszott valaha valaki This War of Mine-t, akkor annak ez a kép elég sok mindent el fog magyarázni. Tehát, mi a lényeg? Fogjuk az embereinket, és berobogunk az adott szobába, ahol vagy történik valami, vagy nem, ebben az esetben, mivel ez a bejárati szoba, nem. Lépünk a következőre. Itt ellenség nincs, ellenben ezek a csillogó dolgok lootot jelentenek ránk nézve. És akkor így szépen összeszedegessük magunknak az egész oblivancot. Érdekes módon ellenség itt sincs. Na, két Radovej.
itt vannak a radrócsok, a csótányok, radiáció által, sugárzás által földurvult csótányok, amik néha lútot tudnak dobni. Heh! Azt mondja, hogy menjünk lefelé, lent úgyis csak egy szint van, fönt pedig több. Nézzük, mi vár ránk ide lent. Lúti, lúti. Még Radovej, még Steampak. Még Steampak, még Radovej. Mi a mennydörgös menkő? Óhohó. Ez a zöld, ez már egy ilyen komolyabb dolog. Szintlépés. És minden földi jó. Hát itten az ég adta égvilágon éppen nincsen semmi. Szó szerint semmi. Úgyhogy jövünk ide föl. Még egy szintlépőnk van, nagyszerű. Arra majd visszatérünk. Semmi. Ó, ez a kék bigyó, amit fölvettem, ez egy recept, hogy mihez azt még nem tudom, de oppáci, ezek már kicsit keményebb jószágok. Ezek ilyen valami gúlok, meg a franc tudja micsodák. A lényeg, ami lényeg, valami keményebb jószálok. Kis pisztoly. Hát... Hát se lettem sokkal okosabb. De így megyünk tovább. Szekrény. Egy steampakkal. Még ha nem lenne annyi steampakon, mint a ragya, akkor milyen érdekes lenne. Kis pénz. Még egy pár ilyen gúl. Ezek a gúlok azok, akik ezek valójában emberek voltak, csak a sugárzás ilyen hatással volt rájuk, hogy egyszerűen nem haltak bele, hanem megzombultak. Tehát ez a Fallout sorozatnak lényegileg a zombi létformája. Nézzük, egy ruha. Még egy valami pöcsön kis pisztoly, semmi számottevő. Menjünk tovább. Szerbusz, te vagy a valaki. Jó, te ki vagy.
Arty Moore, Explorer, Scavenger, All Around Awesome Guy. Have you seen Paula Plumpkin? Oh sure, nice lady, the Ferrars dragged her away to some abandoned building. Yeah. Fresh coat of paint, some flowers, look, okay, never mind. Zuhé! Azért megyünk tovább. Csótányok! Hítsunk csótányot! Na, valamelyikből valami. Jöp. Egy valami. Gyapjú tekercs, még egy tököm tekercs. És egy ragasztvány. Hát, ez nem volt valami brutális lut. És akkor talán itt az utolsó szobában van nekünk még egy csomó gólunk. Ez a pipa, ha nem lenne döglött ló reflexem, ez a pipa lett volna a critical. Időben rányomsz, akkor critical damage-et lőnek az embereid. Ó, hogy még egy Nuka-Cola. Hát akkor ez így kimondottan csodálatos. 5-et nem bírom magammal hozni valahogy? Nem. Jó. Ezzel meg is vagyunk. A return to plant. Are you sure you want your dwellers to return to vault? Yes. Oké. Okay. Tehát fogtunk egy rare outfit receptet, kis shotgun-t, meg egy 44-es bügyület. És return to vault. Na most ez sem még szó ezekről a petekről, akik itt jönnek velem. Emlékeztek, hogy odafelé 50 perc lett volna, ha nem nukakólázzuk le. Visszafelé viszont csak 6 perc volt. A petek miatt, mert a petek tudnak olyant, most itt éppen rá sem bírok nyomni, a petek adnak különféle bónuszokat a karaktereknek. Ez esetben ez a két pet azért van a raidereknél, mert ez a visszautat drasztikusan lecsökkenti a kettő együtt, illetve valahol van még én nekem itt egy macskám, vagy mi a frászom. Igen, itt van ez a macska. Ez a macska ez azt csinálja, hogy mínusz 25 crafting time. Tehát ha az ipsét vagy hát már majd aki itt lesz, leküldöm ide a crafting laborba, a workshophoz, tehát egyelőre csak weapon workshopon van, aztán később majd lesz outfit workshopom is, leküldöm ide, akkor 25%-kal lecsökkenti a craftolás idejét. Nézzük csak őtet. Békén maradsz. Tehát ő neki kell még 22 perc, hogy megnövelje a strength-jét. Nagyszerű. Jelen pillanatban az a legfőbb problémám, hogy az áramellátásom kezd kevés lenni. Tehát lehet látni, itt vannak ezek a zöldcsikok ugyebár. Tehát jelenleg 300 a kapacitásom, mint powerből, úgy kajából, úgy vízből, és itt van ez a zöld csík. Tehát ennyit bírok elraktározni, ameddig a tudsz tart, ez a zöld kicsi csík pedig azt mutassa, hogy mennyi a fogyasztásom. Most lehet látni, hogy vízből és kajából a fogyasztásom alacsony, relatíve, de az árammal már problémák vannak. Tehát nem sokára, nem mondom, hogy most azonnal, de adj uram Isten rögtön,
de nem sokára kell építenem még egy power plantot, ami viszont azért problémás, mert nincs hozzá elegendő emberem. Tehát valahonnan máshonnan kell majd átcsoportosítanom a jó népet, és hogy azt hogyan fogom megcsinálni, még egyelőre nem tudom. Valószínűleg az lesz, hogy majd valami non-eszenciális jó népet fogok ide irányítani. Ha minden igaz, van valahol egy gyerekem is, aki itt flangál, itt van, igen. Őnek nem sok idő kell már, hogy férfi emberré nőjön. Tehát ez 3 óra. A születésétől a fölnövésig ugyanez vonatkozik a terhességre is, tehát ahogy mondtam, hogyha egy férfi meg egy női dwellert beeresztesz ide a lakótérbe, akkor azok elszaladnak ide ez az ajtó mögé, innen elszaladnak ide az ajtó mögé, és akkor itt egy csomó smiley kíséretében megtörténik az, aminek meg kell, hogy történjen, és előjön a terhes idősanya, amit most szintén nem bírok bemutatni, mert jelenleg egy terhes nőm sincsen. Mindegy, mellékes is. Tehát a terhesség is 3 órán át tart, illetve a gyereknek, hogy fölnőttén jöjjön, is 3 óra. Na most ezt a 3 órát nem játékórában kell számolni természetesen, hanem IRL órában. Belogolsz, megdugattatod őket, kilogolsz 3 óra múlva, milyen neve, ismételten belogolsz, vagy amikor legközelebb belogolsz, lesz egy ikon a nő feje fölött, hogy szülésre kész, hogy úgy mondja, milyen kényelmes. Ráklikkelsz, és utána a gyerek elkezd nőni, 3 óra múlva pedig fölnőtté transformálódik, és ugyanígy tovább lefő fog sétálni a valdba, mint a bolonda bucsuba, várja, hogy adja neki valami munkát. Nézzük, hogy ők hol tartanak, még 1 percük van, hogy hazatérjenek. Még egyetlen 1 percük van, hogy hazatérjenek. A vaultnak a limitje 200, tehát maximum 200 lakosod lehet. Egyelőre egy feladatra tudom elküldeni őket, ha ezt a központi irodát, hogy úgy mondjam, fejleszteném, amihez 30 lakos kell többek között, akkor 2 questre tudnám elküldeni őket szimultán, tehát 3 embert egyikre, 3 embert másikra, vagy ahogy éppen, és akkor ők mennének a saját kis dolgukra, egyik csoport erre, másik csoport arra. Na, érkeztetek? Jó, 0 perc. Akkor kinézünk ide eléjük. Várjuk, hogy megérkezzenek. Itt föltűnnek, ahogy a távolból szaladnak idefelé. Kutyástól, macskástól. És akkor lehet csinálni egy olyan, hogy sell common items. Na most ezt nem fogjuk megtenni, mert itten, ha jól látom, akkor vannak fegyverek, amiket még föl is tudnánk akár használni. Meg kicsit komolyabb ruhákok is vannak. Úgyhogy begyűjtsük őket. Republic, Robes, Charisma és Luck. Jó, valamire még biztos jó lesz. Nagyszerű. Elmegyünk a raktárba. Kidobjuk a szemetet. Így. Outfitek. Initiate robból nem kell ennyi.
Formal Armored Vault Suite Perception 3. Jó. Szemétekből duct tape, megint el kell adni egyet. Kettő, kettő, négy, hat eladás. Fonal eladás. Baseball kesztyű eladás. Jó, és akkor mindjárt meg is nézhetjük magunknak. Mégis küldetéseim semmi ilyesmi, ugye? Ezt kell emelni majd, jó. Itt vannak ezek a kis ládák. Ez a lunchbox fazon. Ez egy külön történet. Tehát, hogyha van, akkor itt jelenik meg, ide rányomsz az állok hírre, és akkor van benne 5 tétel. Ugyanaz a fazonban, mint a Hearthstone-ba vagy a Cards-ba, hogy egy garantáltan rare vagy better, tehát ez lehet fegyver, lehet ruha, lehet craft alapanyag, vagy lehet dweller, vagy pénz, vagy Nuka-Cola. Egyszer van benne garantáltan pénz, 100 bottle cap, a többi meg tök random dolog, tehát majd ha egyszer lesz, akkor majd bemutatom. Jó, tehát visszaért mindenki, kitakarítottunk, nézzük is a következő tételt. Paulus in Pickle. Level 8, 4 plus. Rescue Paula Plumpkin from the Feral Ghouls. Jó, ahhoz viszont az kell, hogy megkeressük, hogy hol vannak az embereink, és milyen állapotban vannak. Tehát, amondó vagyok, hogy gyógyítsuk fel őket. És mehetnek is a következő küldetésre. Így, a level 8 megvan mindenkinél, a plusz 4-es sebzés megvan mindenkinél. Egybe kerül, mivel megint kettőt fogunk hozni. Amondó vagyok, hogy csapjunk is beléje. Fogjunk egy pár ilyent, mert ezek sose ártanak. És kezdjük el. Tehát itt már azok a gúlok lesznek, amikkel az előbb olyan csúnyájú megvoltunk. Rescue Paula Plumpkin. Ó, ez szép nagy épület, itt lesz loot kilóba literbe. Legalábbis reméljük a legjobbakat. Kis autó, szemét, jó van. Csautányok. Nagyító. Semmi. Még egy lift. Egy kis pénz.
még egy csomó csótány. Hopp, egy tekercs, vagy recept, vagy mi az ez. És egy szintlépés. Semmike, csótányok. Egy szekrény ruhával. Itt indulnak a búlok. Két steampunk, nagyon jó. Nem lehet följebb menni itt? Nem, akkor ide-vissza. Még csótányok. Igen, a csajnak mindenképpen nem ártana egy komolyabb fegyver, úgy látom. Mert még a csótányokkal is szenved. Na mindegy, majd ha hazaérünk, akkor dobunk neki valami komolyabb jószágot. Semmi, jó van. Lefűrészel csőpuska. Két steampunk. Nagy büdös semmi. Csúti csótányok. Elnézést. Itt a Nuka-Cola. Meg a ventilátor, meg a nagyító. Némi pénzike. És szintlépés. Már te ki vagy.
Jó. Még két luka. Ó, szép baseball ütő, az mindig jó jön. Baseball ütő. És akkor nézzük, mi van itt a felső szinten. Egy láda, steampack. Mindenki olyan egészséges, hogy abba hiba nincs. Egy láda, jó. Na, ebből mit kapunk? Egy faszom ventilátort, meg egy kis pénzt. Hát, jó van. Return to vault. Fogtunk 3 kólát, 270 pénzt, shotit, baseball ütőt és rare weapon recipe-ot. 45 perc volt oda, akkor visszafelé 5 perc valamennyi lesz. Igen. Ez mit tud? 5-15. Nice. Annyi, hogy közelharci. Ez 6-7. Rare weapon recipe nem mondja, hogy milyen. Leather armor, battle armor. Wasteland medic. Oké. Tehát ők most érkeznek hazafelé. Addig mi kitaláljuk, hogy mi fegyvert tudnánk adni annak a lánynak ottan, ami több mint hetet damage-el. 5-9, nem. 9-13. Na, double barrel shotgun. Ez már jól néz ki. Tehát van egy shoti, ami kinéz. 6-os, 7-es. 6-os. Négyes, hatos villamos. Ezek mind ilyesmik. 8. 7-12. 7-12 a Smuggler's End. És ez hogy is volt? 7-12. Ez 9-13, ez még mindig a sátkán jobb. Még mindig a soti a nyerő. Kis pisztoly. Jó van, vacak. Kés. 3-11. 2, úristen. Hát akkor azt a shotgun-t fogja elkapni mindenképpen. Ő nála milyen fegyver van? Ja, nála van a baseball ütő. Vagyis a biliárd ütő, akarom mondani. Room on fire, majd elhajtod. Ellenben Kyle mindjárt készen is lesz.
tehát akkor fogjuk ezt a sotit. Kapsz egy ilyen sotit. Megvárjuk, hogy ő kész legyen. Kevesebb, mint egy perc. Ha-di-di-di-di-di-di. Jop. Okés. Tehát megnöveltük a strength-jét. Jó, te most egyenlőre akkor maradj is ott. Megnézzük, hogy ő nekik mennyi még. Itt is vannak. Nagyszerű. Tökéletes, megjött a brigád. Hozta a pénzt, meg a Nuka Cola-t. Azt mondja, hogy collect. Rusty Flamer 15-ös. Not bad. Tiszta kár, hogy még nem lehet csinálni. Jó, gyertek bejjebb. Raktárból takarítunk. Ruhák, jó, semmi. Junkok, kis autó. Három, öt és három. Jó. Tehát akkor zárás. Megkeressük őt. Kicseréljük a fegyvert. Double barrel shotgunra. Így. És megnézzük, hogy el lehet őket küldeni a következő cumóra. Into Vault 33. Na, kapunk egy valamit. Ez alig, hanem egy kis állathordozó, igen. Két Nuka Colát, és valami crafting materiál kéket. Tehát akkor már megyünk is. Raider, Raider, Raider. Requirementek megvannak.
és Start Now. Tehát be a vaultba. Ennyi. Ennyi. Ha jó. Ennél azért komolyabbra gondoltam. No, kötekedünk, hogy mi a franc van. Frank the Tank is down the road. Ha jó. Pet Carrier, AP Hunting Rifle és Teddy Maci. Hát ez mondjuk több volt, mint érdekes. Na, szóval, hol is tartottunk? Ott tartottunk, hogy ő neki. Van ez a baseball, mi a tökön már pool cue-ja. És egyelőre nincsen semmi komolyabb fegyver. Mi ez? Greaser outfit. Charisma, agility, luck. Hát ez pont az, ami nem kell. Raider, military, major outfit. Charisma, agility, luck. Jó, kapsz egy ilyen battle armort. Elkapod ezt a Rusty Laser Pistol, azt mondja, hogy 7, és kinél láttam? Nála láttam, vagy hol láttam? Volt az a... Ez. Smuggler's End. Elkapod a Smuggler's Endet. És azt fogod csinálni, hogy megszabadulsz a kisállattól. Kisállatot ideadjuk a karizmás bácsinak. És fogod magad, és kimész, kapsz mondjuk 2 stimpeket, meg 2 radovét. És elmész Explore-ra, csak hogy meg tudjam mutatni, hogy hogy néz ki ez. Tehát
tehát ugyanígy kijeleztik az ajtón. És ő fogja magát és elmegy. End, I'm off. És akkor, ha kiklikkelek ide, akkor itt lehet látni, hogy 1/2 ő elindult maga földerítőbe, és akkor itt írja, hogy pontosan mi történik. És ha ide nyomunk, akkor lehet látni, hogy ők pedig jönnek visszafelé. Ha balra szaladnak, mennek kifelé, jobbra szaladva jönnek hazafelé. Természetesen bármikor hazahívható, ha ne adj Isten akármi okból kifolyólag meghalna, akkor battle capért föléleszthető. És meg is jött a díszes társaság. Hoztak egy puskácskát, 5-9-es, jó van, nem számottevő. Na gyertek be. És akkor, ahogy mutattam, tehát ha megjelenik itt valami kinyitható, akkor az egy ilyen állnok hír. Na most ez állatos. Ez állatos. Úgyhogy kaptunk egy ilyent, hogy Brittany. Úgyhogy ebből csak egy jön ki, de amikor ilyen uzsonnás, valótekes uzsonnás doboz nyílik, akkor abból 5 kártya jön ugyanígy ki. Nem csak egy, mint ő belőle itten. Tehát, hogy ő neki még nem lehet adni. Egyenlőre a kutyót odaadjuk a csajnak, mert most jobbat nem tudtam kitalálni. És a triumvirátusunkat pedig továbbra is elküldjük. Tank busting. Find and kill Frank the Tank. Nem kellene, hogy problémát jelentsen. összeszedjük a brigádot. Így. Meg is vagyunk, ne kije bele vele. Start now 1-ért. Kill Frank the Tank. Remélem, hogy ez itt most egy kicsit... Azért mondom. Nagyobb cucc, ahol több dolgot össze lehet szedni. Na, menjünk akkor. Hoppácá, hogy raiderek meg minden szenceszök. Nagyon jó. Kitűnő. És minél van valami. Pénznek is örülünk, kimondottan. Hopp, egy Nuka-Cola. Tehát az ideutunkat már is lefettük. Ez valami keményebb jószág.
Nagyon jó. Kitűnő. Hú, hogy szakadna rád. Jó van, ez most mentő volt. Ezek a steampackek most már nagyon kellettek. Nem hagyjuk itt. Így. Ventilátor. Radovej. Gúnya. Semmi. Kis autó, nagyító. Oké. Megyünk egy adaggal vissza. Semmi szokás szerint. Nuka. Nuka.
És szintlépés. És még pénz. És még steampak. Vannak dolgok, amiből egyszerűen sose elég. Jó, mindenáron meg akarsz halni, jó van. Nagyszerű. Ez valami újfajta ruha. Ilyet még nem láttam. Oszta! Na, itt aztán begyűjtöttünk Coca-Colával, meg minden ménkővel. Na, valami szépet. Az. Ez volt a nem rossz. 2000 péz. Rahedli Coca-Cola. Pírjam szuflába. Return to Vault. Jó, tehát jönnek hazafelé. Ez mind, amit összeszedtünk. Illetve itt önáll, lehet látni, hogy hogy néz ki, amikor szólóban megy. Tehát 5-ös szint alapjáról indult, már egy keveset össze is szedett, 14 perc alatt 25 pénzt szedett, összeszedett egy csomó XP-t. Ja, not bad. Ők pedig 10 perc múlva érnek haza. Ki vagy itt? David Baker. Te csak úgy itten így vagy, bele a világba? Jó, akkor egyenlőre ott is maradsz. Strength-je 2-es. Tudod mit? Hányan vannak itt? Jössz be ide. Mit tudok strength-et adni neked? Military fatigue. Megkapod a puskészt. És aranyapám, jössz áramot gyártani nekünk. Jössz áramot gyártani, mert az mindig a szűk keresztmetszet. Jó,
okés fiúk, lányok és egyéb váltó nemű Lootmasters követők. Ennyi volt akkor a Fallout Shelter egyelőre. Nem vagyok benne biztos, hogy a játék megél sorozatot. Valószínűleg ez csak ilyen nézzünk bele kategóriájú cucc lesz. De nem zárom ki, hogy lesz még további tartalom a témával kapcsolatban. Én még mindig széltoló voltam a Lootmasterstől, ti pedig legyetek jók, vigyázzatok egymásra, magatokra, mindenkire, már csak egy kevés van hátra és rendeződik a világ forgása tovább. Találkozunk a következő videóban.